Hölgyeim és uraim, a most következő Design Suntert egy régi kedves káderemmel, ha szabad így mondani, mutatom be, aki hát elsősorban feltaláló, és találmányai, hát mondhatnánk azt, hogy reneszánsz magaslatokba hágnak. Ugye nem láttam esélyt, hogy ez a mondat valahova becsusszan. Fogadják szeretettel Sült Antal urat! Isten hozott, szevasz, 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 szevasz! Antti egyik klasszikus darabja az a teniszütő, amelyet több évvel ezelőtt készített, és amely hát esztendők óta gyűjteményemben lappang, miután a nagyvonalú művész engem ebben megajándékozott. Tehát ez egy teniszütő olyanoknak, akik ha nem érik el a labdát, ugye rettenetes nagy probléma a galamb invázió, galamb támadás, galamb veszély. Pontosan. Miért? Műemlékeket tönkreteszi. Mezőgazdaságban sok kárt okoz a seregély. A sirályok nagy kárt okoznak, de a tavakon most 40-60%-ot megeszik a kis halakat, madarak. Így ráfizetéses a haltenyésztés. Egy régi mondás, a nagy madár megeszi a kis halat. Igen. Úgyhogy Régi marxista passzus. komoly milliárdok éves És ugye, szinten. amit még Antti tegnap nekem elmondott, hogy ezeknek a galamboknak, hát mégis ezt érezzük a legközelebb, ugye mi elvetemült városlakók, és most nem rád gondoltam, hiszen te a festői Visegrádon székelsz. Már város, vigyázz. Ja, már város, de hát Világ mégis... legkisebb városa. Világ legkisebb városa. mindenben. Köszöntjük a visegrádiakat. Kérlek tisztelettel. Ott székelsz panorámikus körülmények között, és Antal elmondta, hogy a galambok produktumának a pH értéke az rendkívül maró hatású, ugye, és a műemlékeket tönkreteszi, akkor próbálnak mindenfajta hálókat kifeszíteni, és a többi, amikor a műemléket elcsúfítják, stb. És erre hát egy javaslatot dolgoztál ki. Igen, hát ez végül is a legősibb dolog, a galamb fél a sastól. Ő a sas? Igen, és ez egy sas. Mutatom. Ő a sas. Jó, hát... Lehet sólyom is, mindegy. Hogy mondjam, mi nem tudunk erre a tárgyra egy galamb szemszögéből rátekinteni, tehát lehetséges, hogy ez a kis fémlemez obzsé, ugye, a sasság minden egy galamb számára fontos elemét magában hordozza, és ettől, bocsáss meg, eddig milyen tapasztalataid vannak? Nagyon jók meg. Nagyon jó, mert komolyan? a 2000 szabadban ez állandóan forog, mozog. Mondjuk a széltől. Széltől, igen. Ezt mesterséges körülmények között Az billegni fog, csak ezt is lehet. a te fújj létszes Hát szakszerűen. alá fújják. Hát szárnyal egész egyszerűen. Na kérem, tisztelettel. De a lényeget azért mondjuk el, Persze. hogy mitől hatékony ez. Mindig mozog, de ugye azért ezen vannak ilyen fény visszaverő prizmák, ami azt jelenti, hogy bármilyen állásban van, a nap sugarát visszaveri. És Azaz, hogy ettől minden megőrül. madár 1-2 Társat kilométerről választ. meglátja, Ja. és ő oda nem repül. Halló? Ja, hívtunk egy csodálatos modellt. Ó, na hát. Már gyakorol. Jaj, már foglalt. Na, Antikám, ezt a helyzetet old meg. Hát akkor gyerünk, Én hogy- már ide belefészkelődtem. Valahogy Nem akarom a találmányodat, mert tegnap érted, ahogy fölment a vérnyomásod, mert most jöttem rá, hogy az Anti ezt az egészet azért csinálta, hogy a Nórával megismerkedjen. Jaj, és maga kontrollálja az eseményeket? Nem kell fogni. Várj, én nem kell fogni? Én akkor fogom De a lábát, beveri, beveri. Na, itt a feleséged, Antikám. Három állása van neki. Na, Ez még csak tudom, fejtorpotro. Igen, ez még a közepes petszegem. Bonc Géza mindenre ezt mondta. A legkisebb tudományosság felmerült Bonc fejtorpotro. Az itt van különben, Na most tehát ide egy teljesen laza rendben van. fölkelés, Nóri, egy lazát. Tehát nem Nóri elég. egy laza fölkelésbe is. Kétszer csinált. Most képzeld, aki... A Nórinak 10 szól évig ez, és csinálja. annyira érzi, mint hogyha gyakorlatilag mindig. Kisegítsük, Nóri, mert ja, sikerül? Köszönöm szépen. Hát Nórának köszönjük szépen, de maradjon, mert akkor én is megcsinálom, most már tönkre vehet ez a Nekem dolog. ezt ki kell venni. Vegyük ki a betétet. De nem vagy annyira beteg. Te, Antikám,
Én azt reméltem, hogy a próbát tegnap kiéled magad, Na de most- és arra, hogy egy kicsit molett vagyok, Nem az a gond. erre most már nem fogsz több megjegyzést tenni, Háromszor jó? csinálod, és jó lesz, nekem sem sikerült elsőre. Ha ügyesen csinálod... Nekünk igen, mert mi annyit foglalkoztunk a kérdéssel, Sándor, mikor följössz, ezt a súlypontot kicsit helyezd előre, ennyi a trükkje. ja, amikor följövök. Mikor De most följön- lemegyek, Jó, hát utána lemenni Na. könnyű, följönni nehéz. és akkor ez azt jelenti, hogy ez a keringésed megváltozik? Vagy mi Figyelj, a, nyúlik az- nyúlik a gerisztoszlopon, ez eddig jó? Izületek, minden. Igen. Az egész vérkeringésed egész Igen. másképp bendül. Hát az orvosi dolgok. Te ezeket és nem én hogyha találtam agyi ki. érgörcsöt kapsz, akkor hol van itt Nem a... kapsz, Hol de van itt a beszélni nem legközelebb? igazán. mondtam beszélni tegnap. nem szabad, hát akkor ez nem nekem Ez neked való. nem igazán jó. Érted, hát... És Sándor, Nyújtsa. egy ügyes fölülést, ha mutattál Ügyes meg, el fölülést? akarom- Hopp, hát ne Ennyi, na! szórakozz. Ezt a fölülést. Hát jó. Kedves csókolom, köszönjük szépen! Nem tudom, hogy a kedves autótulajdonosok megérték-e azt a helyzetet, amit például a mi villanyszerelőnk Pappista Leányfalun, aki ráadásul észre se vette, hogy a meleg motorba az éjlepre alatt betelepedő nyest mindent szétrágott, és ment vele annyit, hogy meg is főzte a motort. Ez a világon lévő összes rákcsáló ellen ez Univerzál, hatékony. Úgy van, univerzál. de Na most ez nem pillanat, tréfa, ezt el kell hát ezek a mondanom. nikecelt, a falszigetelést megrágják, még a termolint is De ezt megeszik megmondták, szerintem, fordulj a tévében. hogy mondjam el. Tehát a világon minden, egyedül na, mi az, ami alul megy? Metró, Nem, hát mi az, ami vakon? A vakondra a nem. vakondra. De arra azért nem, mert azt már a Araszki kitalálta a kós lemezzel, és az megmarad neki. Azt bántsuk hallgatják. őt. A többi Na jó, tényleg jó akkor munka. miben áll a te találmányod? Ez Antal? ugyanúgy azon alapszik millió éves dolgon, hogy ha nyest, vagy bármilyen rákcsáló, hogyha olyan állattal kerül kapcsolatba, a hangját hallja, ami ő rá veszélyes, azt helyett nagy évbe elkerüli. Na most mi volt csináltunk, hogy csapdában megfogtam a nyest. Ted? Nyestet, igen. Az állatot nem úgy hívják, hogy nyes. Nyestet, pardon. Jó. Te A vagy nyestetet. Te vagy a... Na, a nyest, ted, és... De ezeket a találmányokat is így adod be a találmányi Nem, hivatalba, az hogy szigorú. ezen találmány elriasztja a nyestetet. Maradjunk a görénnél, az könnyebb. Na, Igen. minden. Az igaz. Sándor. Tehát elriasztja a nyestetet és a görényet. Nem akármi. Mikor a görényet. csapdában van be, vagy órákig, Igen. napokig, akkor olyan hangja lesz, majd meglátod, ami a többit figyelmezteti, hogy hopp ide, ne gyertek, mert baj van. Tehát ez a ehhez lényeg. meg kellett, hogy kínozzál egy nyestetet. Igen, hát ő belement a csapdába. Mi van De a hagyd mondj- CD-n? Van rajta a nyestet? Nyest. Most a nyest, ahogy viaskodik, az, tehát a csapdában. Kivel viaskodik? A farkassal három De mi ezt úgy rókát- csináltad a felvételt, hogy a nyestet, hogy űzted? Pontosan. És mi a farkas- prakkerral? Nem, hát ez egy tudományos dolog. Ez egy tudományos... De komolyan. Igen, Hát tehát van rajta a nyessivítás, farkas, három rókával viaskodik, és viaskodik kutyával. Három fajta rókával. de ez nagyon jó, Attikám, de ezeket a hangfelvételeket te hol? Tehát kiósontál ilyen farkas farmokra, vagy? Ezt Visegrádon egy barátom csinálta meg. mert Neki ez van egy farkasa? Ő szerzett farkas hangokat. Nem könnyű. Hát nem olyan egyszerű, Nem. igen. Hogy... Én voltam az állatkertben, a Budakeszi Nem most vadasparkban. elküldöd a feleségedet, Százhelyen. hogy hozzá 2 liter tejet, meg egy 8 másodperc farkas hangot, ugye? Hát nem annyira, meg egy kiló rétes lisztet. Hát De nem ez volt a gond, ezt úgy kellett mixelni. Meg ez kellett mixelni. 8 órán keresztül úgy megy, hogy bárhova viszed, mert megmondom, miért kellett ezt így csinálni. Mert ezt mi föltesszük az internetre, és Kanadából, Amerikából nyest van, onnan ő letölti, és a Kanada is megvédi innen Visegrádról, hát még szép, ezt akarjuk, és még jobb van. Antikám, akkor mi de a van fasz- egy jobb, ezt még elmondom. Hát mert megy ez a dolog, ez hát érint akkor. téged, a rádiónak és a magyar televíziónak felajánlottam, lőjük föl műholdra, annyi szaladás van. Ez Érted? igaz. De most várjál, Kösz. és a rádiótól visszajeleztek, ha műholdra föllőjük, az egész világon lehet fogni, adjuk nekik oda ingyen, milyen jó híre lenne Magyarországnak. Nem, És azon bárki egy gondolkoztam, nem kell semmi- hogyha fölüljük műholdra, akkor a világ összes nyestete, nem az hogy nyers. gyűlik össze? A világ összes Tehát képzeld el, hogy rákcsálója. föl, és az összes nyestetek érted, mint Noé. Nem értem. Noé, dehogy nem Madagaszkáron fókuszálod, átúszta az összes nyestetet, és ott De lennének. nem csak érted? nyers van, minden Tudom, rákcsálót görényet, nyestetet, tudom. Mindent véd. Tudom. Na. Egéret,
Egéret és patkántot? Patkántot is. Na jó. Na. Reméljük, hogy ez érthető volt. Most jön egy kedves barátunk, Tóth Gábor úr, egy nyest lánnyal, Mártikával. Fogadják szeretettel Tóth Gábort és Mártikát. Tóth Gábor egyébként gyerekeknek tart állatbemutatókat, tehát mondhatjuk úgy, hogy egy professzionális állatbarát. Én így fogok most kezet, bár ez szabálytalan, de nagyon nagy szeretettel köszöntünk, kicsit itt is, mintha így a szakműhelyben lennénk, és akkor nézzük meg ezt a nyestetet. Mi már túl vagyunk rajta. Ti már túl Én már vagytok. tudom, hogy mi lesz. Mi lesz? Nagyon be fog szarni a nyers. Komolyan? Nem igazán emberkedvelő, az emberi környezetet szereti, de azért a nagy közönség előtt zavarban van. Falakon megy fel, és hát a belváros lakója is padlásokat szokott meglepni, és főleg az alatta lakókat lepi meg nyár közepén az ordibálással, évközben meg a dübörgéssel. Itt van ez a nyestet. Most jön a sültféle riaszt. Gyakorlatilag betöltő az Igen. Itt a papa. Szia, itt a papa. Hát nagyon szépen köszönjük, Sült úr, rendkívül meggyőző volt a bemutató, nagyon szépen köszönjük. Hölgyeim és uraim, megragadom az alkalmat, hogy bemutassam önöknek új együttesünket, az Éváld részfúvós kvintettet, amelynek művészeti vezetője Bakó Levente úr, díszdíjas trombitaművész. Tagjai továbbá Tarkó Tamás, ugyancsak díszdíjas trombitaművész, a MÁV szimfonikus zenekar előső trombitása. Király Tibor úr, trombitaművész, a Magyar Állami Operaház előső trombitása. Kovalcsik András, díszdíjas körtművész, a Magyar Állami Operaház tagja. Magyar Péter, harsonaművész, az Óbudai Danúbia szimfonikus zenekar tagja, valamint Keresztegi Attila, tubaművész, az Óbudai Danúbia szimfonikus zenekar tagja, és egy kis Wagner futamot nyomott az én nagy-nagy örömömre. Köszönjük szépen!